Sziasztok! Mint volt fönt akkumulátortelepítésre kedvezmény, mondhatni állami támogatás, ez otthoni energiatároló program. A mai nappal kijött a szabályozás, hogy kik vehetik igénybe. Ebben az van, hogy a szaldósok, vagy aki bruttós rendszerbe került szaldóból, azok vehetik igénybe. Felhívtam a telefonszámot, megkérdeztem kimondottan, hogy a szigetüzemű rendszereknél lehet ezt igénybe venni. Azt mondták, hogy nem. Csak is kizárólag HMKL-vel lehet igénybe venni ezt a kedvezményt. Eléggé tág maga a kedvezmény, azt azért lehet mondani, mert nem csak akkumulátorra lehet igénybe venni, maximálisan 2,5 millió forint. Na most ezt mindenki eldönti magának majd, hogy megéri-e neki. A maga a 2,5 millió forint, ez államilag támogatott, és akkor ebből 800 000 forint, ami önerő, ezt lehet energiatárolóra, lehet inverterre, ezt lehet tervezés és engedélyezésre, lehet mérőhely felújításra, pályázati adminisztrációs költségre és fázisbővítésre. Ha így ezt összeadjuk, azért nem rossz, hogyha fázisbővítést is szeretne az ember, meg hasonlókat, nem mindenkinek megoldható például egy szigetüzem, annak azért érdemes igénybe venni, főleg, hogyha bruttós vagy. Na most ezen felül, ha ugyebár meglévő invertert szeretnél fejleszteni, itt 20%-a megengedett, hogy 20%-kal nagyobbra cserélhetsz invertert, vagy maximálisan 1 kV amperig engedi maga ez a szabályzás. Ha viszont új napelemes rendszert akarsz telepítetni bruttóba, ugye itt el van írva, itt 5 kW, tehát 5 kW peak panelt tehetsz a rendszeredre. Hát mondom, mindenki eldönti, hogy megérje. Leírásba beteszem nektek az elérhetőséget, a weboldalt, ahol ezeket meg tudjátok nézni. Köszönöm, hogy megnézzétek a videókat, sziasztok!